Fa? Mennek fel a dombra. Itt vagyok már a dombnak a lábánál. Te mentél fel oda quaddal? Osi. Nem látom őket sajnos. Valaki jön. A helikopterért visszajöttek ide. Ez ban. Szétlövöm a helikoptert. Jó. De jó, itt vannak a rendőrök. A rendőrök ott van, akkor én sem mehetek vissza, ugye? Hát nem. De tovább megy a rendőr. Tovább menj, jó van. Akkor bekaphatja. A faszt megállott fönt a dombon. Ó, Most fordult vissza. Csak járőrözik, nem csinál sem. Itt megáll nálam. Ja, itt járőrözik. Megy föl ő is a dombra. jó, itt egy srác, basszus. Hol? Mellettem egy 10 méterre. Domb tetején. Ők azok. Megállt a rendőrautó. És van 2 táram, fasza. Nálam van tár. Ha odaférsz. Na, kaptam egy üzenetet. Meg honnan tudja a telefonszámom? A rendőrautó most ott van fönt a dombon. Megvan még a kulcs a gépemhez? Hát azt nem tudom, szerintem eltűnt mind a két kulcs, nem? Vagy csak a sajátomhoz van meg, nem tudom. Megvan. Oké, Megvan. akkor... Faszom, van még benne azek 30 LSD. Ajjaj. A rendőrre meg tisztán rálátok, ott van fönt a dombon. Itt a kocsiknál van valaki? Nem láttam senkit. Gyorsan megyek, eladom a izét, ami maradt még. Jó van. Néznek, hogy van-e táska a kocsimba. Jó? És a rendőr megy felé, Oké. akkor írok neki. A üvöltökre, hogy húzzon a picsába. Itt már csak 6 darab van. Akkor jó. Akkor szedd ki. Ha ki tudod. Ki tudtam, igen. Szerintem menjünk is akkor, nem? Már nálam még van 15 LSD. Ja, Vagy hagyjuk a picsába azt a 60 000-et? hát kb. Annyi. Hát igen, szóval lehet, hogy hagyni kéne inkább. Jó, akkor eldobom. Beraktam a fegyvert a táskába. Húzzunk innen. Oké, jó. Mert engem köröznek.
Valaki jön egy autó. Oké, elhúzunk innen. Csak merre? Egy rózsaszín. Megyünk föl a dombon. Na erre nekem jön a csávó. Fegyverrel. Elhúzok. Húzzunk be kavalába. Oké. Ezeknek is most kellett idejönni, bazd meg. Így, ja, hallod, és utánunk jön a rendőr, bazd meg. Jön a rendőr, igen? Nem akik lőtt, utánunk. Utánunk jön. Stop the truck, stop the... Vigyél, gyorsan berakom a bankba a pénzt. Oké. Itt a csávó, basszus. Oké. Ez, hallod, ez szerintem Bunny-ből a rendőrnek is. Drop. Rád lőnek? Meg is öltek. Mindjárt ott vagyok, azt be tudom rakni a pénzt. Lehet a rendőr lőtt le, vagy valami TKC-s, az lehet? Nem tudom, beszamosi, az a lényeg. Jó van. Shit, that's our bounty hunter. Megpróbáljuk elhozni onnan a kocsikat, vagy hagyjuk a fenébe? Ö, 1,3 millió. Annyi a lóvé? Jó, hál' Istennek, az jó. Fú. Jól van, örülök Megyek neki. vissza a kocsihoz akkor. Jól van, azt hiszem, hogy nekem le kéne lépnem egy 10-15 percre, utána jövök vissza, jó? Oké, Akkor egy 15 perc kb. jól van.
És még szirénája se volt a csávónak. Pofám beszakad. Hol a kocsim?